És csók, jó estét kívánok, sziasztok! Üdvözlünk mindenkit, jó estét kívánunk, sziasztok! Ez az Útirány Podcast, a kedves keddek, mert hogy kedd van, és ezt már nem lehet elhétfőzni. Annyira szeretem, amikor ezt mondja. És miről is beszélünk ma? Mi, emlékszem, 2015-ben Jászdon forgattunk idős nénikkel, Így egy van. ilyen hagyományőrző kisfilmet. Hát igen, egy ilyen gasztronómiai kisfilmnek indult, aztán közben beszélgettünk, nagyon jó kis időt töltöttünk ott egy idős néni házába, ahol összegyűltek a barátnők. Igen. És ott szóba jött. Nagyon jó ízűt beszélgettünk, tényleg ott csinálták a hosszi kalácsot, és kiderült, hogy rengetegen dolgoztak a bányába. Igen. És mindemellett, hogy tudtuk, hogy Dudaron is volt bánya, és akkor itt el fogják sorolni, hány helyen bányáztak, hol külszíni fejtés van, hol pedig rendesen lementek a föld alá, és ott bányáztak, de ennyire nem értünk hozzá, de hogy mennyi család életében ott volt nap, mint nap a bánya munka, és én ezt, amikor beszélgettünk a két vendégünkkel, én akkor is elmondtam, apu minket gyerekkoromban megfenyeget. Elmegyek, gyerekek bányásznak, ezt nem láttok többet. Volt egyfajta tekintélye is a bányászoknak, és valahol mindenki tudta, hogy ők nagyon keményen dolgoznak. Így van. Nagyon felelősségteljes Igen, mert munkát végeztek. Szerinted miért felelősségteljes egyébként? Mert ezt mondtad már múltkor is. Az a baj, hogy én ebbe annyira nem látok bele, én csak azt tudom, amit hallok. Igen, és tőlük hallok, a családjuktól hallottam, és azokról az emberekről, akik ismerték ennek a menetét, ők használják ezt a szót, tehát nem én, mint Kovács Andra, nem én találtam ki, nem tudok erre neked választ adni. Én ezt utána ezen gondolkoztam, hogy miért használtad ezt így, vagy miért van ez ígyben, mert hogy mindamellett magára figyel, de a társára is én azt gondolom, de majd ezt el fogják mondani, hogy mitől volt ez annyira felelősségteljes. Egy biztos, hogy akkoriban is, de talán még mai napig is külföldi országokból, vagy egyéb országokból azért jönnek hírek. Kínaiaknál volt, hogy több, nem tudom, nem akarok számokat mondani, hogy hányan ragadtak a föld alatt. Egy asszony biztos féltette az ő urát, vagy férjét. Persze. Hát az egész család. Az egész család. Szóval ilyen és hasonló kérdésekre kaphatunk választ. És hát itt vannak a Katalinok, kérem szépen. Katalin találkozó van. Boldog Katalint mindenkinek. Hát nagyon nagy szeretettel üdvözlünk benneteket. És mindenki, aki itt van velünk, és nem Katalin. Tehát őt is. Sziasztok, drágáim! Nagyon köszönjük, hogy velünk tartotok. Mielőtt felhívnánk Einreinhoff Attilát Várpalotáról, és aztán majd a következő két vendégünket, Bittmann Anitát és Bittmann Tamást, tisztelettel kérek mindenkit, hogy hallgassa meg velünk a bányászhimnuszt. És még egy gondolat, hogy a himnusznak mindig van egy ilyen nagyon lelki töltöttsége, és biztos hallottam már a bányászhimnusz előtte, hogy lement az adás, vagy elkezdtük az adást, belehallgattunk, és tényleg olyan innen jövő ez az egész. Hát igen, mert a zene az nagy szerepet játszott a bányászok életében, tehát a bányászzenekarok, stb. Kicsit lehalkítom a külső hangot. Szerencsele, ilyen a bányász élete, váratlan víz rohanja meg, mint bíztetők a fergedek, nem kincs után sóvárgok én, bányász kislány, óhajtok én, bányász kislány, óhajt szívem, ki szívében
ő megsegít, reméljük, te kis leány, ne bánkodjál, bányásznak halni szép halál, hegekbe szállani fel, szerencse fel, szerencse fel, szerencse fel. Hát, tisztelet a bányászoknak. Az, hogy én fölvettem egy bányász, mutatom, kobakot, ez egy bőr bányászkobak, ez nem a tiszteletlenségem jele volt természetesen, hanem el akartam dicsekedni, hogy van nekünk, nem nekünk van ilyenünk, de képzeljétek el, ma kaptunk kölcsön egy ilyet, és nem is azért, hogy itt megmutassuk a műsorban, mert csak egy kicsit promotálok, most hétvégén lesz egy, mondta tovább. Igen, lesz egy helytörténeti gyűjtemény, kiállításunk Cseszneken. A Faluház ad ennek otthont. Az Útirány a Bakonyért Alapítvány, a mi alapítványunk nevében szervezzük, és nagyon sok-sok dolgot gyűjtöttünk a településről, valamint elszármazottaktól is, és hát többek között kaptunk bányászlámpát, azt a valamit, amivel a Bányászkobakot. azt a valamit, amivel a bányászlámpát töltik, azt a Igen. kannát, vagy nem tudom, hogy mi az. Úristen, nagyon nem tudom, hogy mi az. De azok nincsenek most itt. És hát a bányász kobakot, meg egy csákány, vagy mi volt, de azt nem hoztuk el, mert az már szinte fegyvernek minősülő, és hogyha gyermek téved, tehát azt nem akartuk a kiállításra vinni. Igen, szóval, hogyha Cseszneken jártuk, mindamellett, hogy no motor is lesz, ugye, ami azért szerintem már elég komoly hírneve van itt a térségben, de talán még a térségen túl is. Mi is itt leszünk a Faluházban, útbe esünk, be lehet jönni. Ez egy teljesen ilyen random gyűjtemény, nem is tudjuk nagyon tematikusan kiállítani, hanem gyakorlatilag ugye a 60-as évektől a 80-as évekig állítunk ki dolgokat. És hát nem csak a 60-as, elmondom neked, hogy akár 1914-es dolog is van a birtokunkban, igen, kölcsönben, igen, úgyhogy... És ez csak időszakos, ez most lesz, nem lesz utána. Tehát, hogy ez most így... Igen, és jövő hét kedden, a kedves kedekben be fogunk erről számolni. Tényleg, hogy, így van. Hogy így van. milyen volt. Közben írja Mrázik Kati, hogy veszélyes munka volt, és féltettük a szeretteinket. Mindig büszkén néztünk fel a bányászokra. Igen, és tudom, hogy annak idején, amikor mondjuk én gyerek voltam, akkor igen, keresték a bányászokat, mert hogy nem tudom, hogy abban az időben, tehát mondjuk 80-as években mennyire akartak elmenni az emberek bányásznak. Egyébként is azt hiszem 60-as évek derekán volt a legnagyobb kitermelése itt Magyarországon. Ennek csak úgy futólag utána néztem. De erről majd szintén fogunk beszélgetni. Így van. Nem tudom, szerintem hívhatjuk. Attilát fel is hívjuk. Attilát, tehát Einreinhoff Attilával, a Várpalotai Rákóczi Telepi Baráti Kör alapító elnökével és nyugalmazott bányamérnökkel fogunk mindjárt beszélgetni. Fogadjátok őt sok szeretettel. Megpróbálom eltalálni a számot, híres vagyok arról, hogy rosszkor hívok a rossz számot. Igen? Na, hát hallgassuk. Segítség, hogyha kell. Szép jó estét kívánok, köszönöm a hallgatókat. Üdvözöljük Attila, és egy igen nagy tapsot ide most. Ide most bejátszok, elnézést, egy kicsit hangos volt. Igen. Attila. Jó estét kívánok, én is üdvözlöm Önt, csak nem tudtam szóhoz jutni. meg, hogy bányászosan köszönjek. Na igen. Jó szerencsét. Jó szerencsét. Jó Így szerencsét. van, így van. Nem tudom, hogy sikerült-e hallgatni minket, vagy sem. Igen. Lejátszottuk a bányász himnuszt.
most is vonalban vannak. Igen. És az jutott eszembe a bányász himnusznál, hogy Igen. bizony, és ilyenkor nagyon büszke vagyok a mi Szentborbála térünkön, ott a bányász kolónián, ott minden nap 13 órakor harangjáték formájában megszólal a bányász himnusz. Miket tudunk meg? Azt a mindenit. Várpalota egyébként, mert akkor elmondhatjuk, hogy ön várpalotai, és igen. a várpalotai szénbánya van ott, ugye? Volt, igen. Volt, igen, így van. Ön ott praktizált gyakorlatilag, ha szabad ezt a nem túl helyesen fogalmazott mondatot használnom. Várpalotán azt hiszem ott is a 60-as években ment legjobban, vagy akkor volt talán a legnagyobb kitermelés. Mintha ezt olvastam volna Wikipédián. Igen, akkor indult be igazából, de a legnagyobb mértékű kitermelés a 70-es években volt, mivel beindult a páncélpajzsos frontfejtés, tehát azokkal, meg fejtőgépekkel már nagyon nagy termelékenységet tudtak elérni. Még egyszer, milyen páncélpajzsos? Így van, tehát nem fabiztosítással voltak a bányák ellátva, hanem páncélpajzsal, amit a várpalotai gépüzemben pajzsgyártó részlegekben készítettek. Ennek az volt a lényege, hogy ahogy ment a fejtőgép végig a fronton, ott utána ez a páncélpajzs biztosította a biztonságos termelést, és ahogy előrébb léptek, automatikusan ment elő 100 méteren keresztül meg tudták oldani, mint újabb telepre átment helyezték. Tehát a pásfrontnál ez nem működött, mert ott ki kellett bontani, újra kellett biztosítani a fejtési lehetőségeket. És ön hogy került kapcsolatba a bányászattal? Hát én igazából be kell valljam, nem bányász voltam. Az én apám volt bányász, 1948-ban, amikor a bányász kolónián megkapták a lakást, ott éltünk a Rákóczi telepen. Apám már korábban a háború előtt is a bányánál dolgozott, de akkor még ilyen ágybérletben laktak, tehát úgy mentek dolgozni, hogy igazából nem volt lakásuk. Az anyámmal is egy ilyen kis szobát béreltek, mikor már családot alapítottak. Még egyszer ezt a szót hadd kérdezem, ágybérlet, jól hallottam? Így van, ezt kevesen tudják, apám is mesélte. Tehát nem kapott külön szobát. Ahogy idejött, ő Zircről jött ide, Zirc mellől, egy faluból, onnét jött ide Várpalotára, és ott dolgozott a bányaüzemnél, és igazából még lakása nem volt. Tehát itt a Paraszt negyed részében a városnak voltak kiadó ágyak, tehát nem is szoba, hanem ágy, ott aludhatott. Akkor még legény volt. Igen. Aha. És aztán mondanám, hogy kerültem a bányát, tehát apám még oda letelepettek. 1948-49-ben kapták a bányától a lakást, akkor még úgy hívták, hogy Rákosi telep a háború után. Annak nevezték el, természetesen ez 56-ban lett egy szép, mint Rákóczi telep. És én 1953-ban születtem oda. Apám bányász volt, idősebbik bátyám is bányász volt. A középső bátyám az nem ezen a területen, ő tovább tanult. Én pedig a bányánál, mint esztergályos kerültem a tanműhelybe, és később Bánta bányára az üzemhez, és ott dolgoztam 11 évig esztergályosként, és később a bányaüzem, akkor abban az időben, talán kevesen ismerik ma már, hogy volt olyan, hogy tanítatták a fiatalokat, akkor már nekem is 2 gyermekem volt, és 7-es hallgatóként tovább tanulhattam, és a bánya biztosította a lehetőséget, ilyet még sokan nem is hallottak, hogy úgy tanulhattam, hogy kaptam a fizetésem mellette, és még a főiskolán ösztöndíjat is kaptam. Tehát Hány éves volt akkor? Én akkor 28 éves koromig, 29 éves koromig esztergályosként dolgoztam, utána 1 évig elkerültem a Veszprémi Vegyipari Egyetemhez néhány bányász kollégával, és felkészítettek bennünket az egyetemi felvételire, főiskolai felvételire.
ugyanúgy tanultunk, ugyanúgy felvételiztünk, mint többi más nappali tagozatos hallgató, csak hát mi egy kicsit idősebbek voltunk. A főiskolán úgy is hívtak engem a tankönyvtársaim, hogy papa. És aztán természetesen, mikor végeztem a főiskolán, akkor már sajnos a Bántabányát elöntötte a víz, 1985-ben, és akkor én már nem oda kerültem, hanem a központi műhelybe, a gépészeti üzemhez, ahol az említett pajzsokat gyártották. Aha. És ott voltam a NEO vezető, és ott dolgoztam még 1993-ban. Amikor még édesapja dolgozott a bányában, sok féltés volt mögötte? Hogy emlékszik, hogy az anyukája mennyit féltette, vagy egyáltalán, hogyha volt valami baleset, akkor az mekkora hírverést kapott? Le kellett ezt titkolni, vagy ez szabad volt erről beszélni? Ez félreértés nevesség. Nem igazán beszéltek ott az emberek a félelmekről. Mi általában azok a családok úgy nőttek fel, hogy nem az, hogy nem ismerték a félelmet, hanem nem igazán beszéltek róla. Mindig igyekeztek a bányába olyan kollégákat keresni, felvenni, akikben megbíztak. Akik a háta mögött, akinek a háta mögött ott volt egy ember, aki figyelt rá, vigyázott rá, a biztonságra törekedett. Érdekes egy kérdés ez egyébként, mert valóban történt elég sok baleset, bár el kell mondanom, hogy nem történt sokkal több baleset, mint más egyéb gyárakban, üzemeknél, hanem inkább ezek a balesetek sokkal súlyosabbak. Tehát nagyon sok volt halálos baleset is. Nekem is egy óvodás társam is, aki később oda lekerült a bányába, velem egykorú volt, azt is csinál mondom, a fejtőgép alá került, tehát meghalt ő is. Volt esztergályos társam is, ők a csillag nyomta agyon, tehát voltak ilyen dolgok, tehát inkább nagyon komoly balesetek voltak. De jellemző volt a bányász kolóniára, amit én még gyerekként nem igazán tudtam, csak azt tudtam, hogy néztem, hogy most bocs, hogy nevet is mondok, hogy mit tudom én, Neilinger néni, vagy Kollár néni, ő egyedül neveli a családját. De a férje ott maradt a bányába, bizonyos bánya a balesetnél. De érdekes, nem, a gyerekek sem éreztek semmi hiányt, a bánya biztosított mindent. Tehát a feleségnek vagy munkahelyet biztosított, vagy olyan ellátást, amivel igazából tudta tovább nevelni a gyerekeit, és a bányászok is összefogtak nagyon. Tehát nem éreztem félelmeket a családban, hogy elmennek dolgozni, és esetleg megjönnek haza. Ez mindig úgy történt, hogy hajnalban mentek, és estére hazatértek? Tehát ez nem ott alvós volt? Hát nem, természetesen nem. 3 szakban dolgoztak, reggel délutános és éjszakában. Reggel 6-ra mentek, délután 2-re, este 10 órára. Most az apámék idejében ez egy kicsit másképp volt, mert akkor még nem busszal szállították a bányába a dolgozókat, mint ahogy későbbiekben Jászról, Szésről, Herezről, Ösztiről, Hajmáskérről, Incsiből, hanem apám a fejszét a hátára, vagy a vállára tette, aztán be volt öltözve bányászruhába, és a 2-3 kilométerre lévő Bántabányáig kisétáltak, és ugyanígy jött haza. Igen, ezt hallottuk Jászdon is, egyébként így van. Annyi különbséggel, hogy hazafele érdekes módon, ez mindig olyan vicces, nem mondom majd ki a nevét, hogy minek hívták ezt. A Balta végén mindig volt egy tenyőfa tuskó, amit aztán később aprófának felaprítottak, és tüzelőnek jó volt. És tehát így jártak dolgozni. Anyámék, azt, amit mondtam 1948-ban, amit kaptak bányász lakásokat, akkor azok már fürdő káddal rendezett lakások igen, voltak. Egy pillanat, erről ugye beszéltünk még adás előtt, illetve tegnap, amikor beszélgettünk egy pár szót, csak fel akartam vezetni, hogy arra szerintem sokan emlékeznek, hogy a bányászember jól kereső ember volt. Ez így igaz. Hogy arányokat is mondjak, tehát körülbelül
apám, amit keresett, az egy átlagos üzemi, másik üzemnél vállalatnál dolgozónak a kétszeresét kereste. Aha, igen. Körülbelül, és ehhez hozzájön az, hogy tavasszal nyereségrészesedést fizettek, és ősszel bányásznakkor pedig hűségpénzt. És ez mellett még egy nagyon fontos járadékot kaptak a családok, minden bányászcsalád, érdekes, még azok is megkapják ma is, tehát már pénzre, akik ma már nem dolgoznak bányás, de miért tudják, hogy szénpénzt, hogy minden hónapban kaptak széncédulát, egyik hónapban 5 mázsásat, a másik hónapban 6 mázsásat, meg 6 cédulát, amivel biztosítva volt egész évre nekik a tüzelőanyag ellátás. Tehát ez egy óriási segítség. Persze, hogyne. Jó élet volt? Én annak éreztem nagyon, tehát abban nőttem fel, az 50-es évek végére emlékszem, hiszen én 53-ban születtem. Ez is jelenti, hogy az a Rákóczi telepi kolónia, vagy előtte Ákosi telepi kolónia, milyen színvonalon működött, mert 52-ben már a házak közé, ami 122 családi ház és emeletes ház volt ott még a bányászoknak, és az mellé 52-ben már átadták az általános iskolát, ugye az, hogy egy darab is alsó tagozat volt. Aztán meg az óvodát, oda jártam én is óvodába már. Tehát mi gyerekek úgy éltünk, hogy csodálatosan. Tehát elmondanám, hogy persze nem a mai szemmel nézve csodálatosan, mert azért még... Persze, nyilván. Futkároztunk ott a téren, meg páramásztunk, meg futkároztunk, meg az árokba mászkáltunk, meg játszottunk, meg terelgettük a disznókat, meg a mit tudom én, mert azért érdekes módon, mikor átadták ezeket a házakat, még nem voltak kerítések a házaknál. És a házi állatok bizony ott kénytelenek. Azt lehet látni egyébként mai napig, aki bányász volt, nem is lehet azt mondani, hogy bányász volt, az bányász marad. Hogy ő az autójára, ha kell, kiteszi, hogy ő bányász, tehát hogy ez nagyon büszkén vállalható egy hivatás mai napig, ha valaki az volt, az büszke rá. Ez így igaz. Nagyon is büszkék voltak rá, és el kell mondanom, hogy igazi jó bányászok, akik meg is maradtak a bányánál, mert azért volt fluktuáció, és azok, akik megmaradtak a bányánál, azok rendkívül jó szakemberek voltak. Azok, akik édesapámék például, ahogy dolgoztak a bányában, azt ne úgy képzeljük el, hogy lapát és csákány, és akkor csákányolták és beledobták a csillében szemet, amit lefejtettek, hanem ők a saját kezükkel, a baltájukkal, fűrésszel ácsolták, tehát tiszta asztalos munkát, ácsmunkát mondhatnám idézőjelbe végezték. Ezekhez nagy tudás kellett. Hát azért tudni kellett, hogy mit bír ki az a fa, milyen termelés, hogy össze ne omoljon a bánya. Meg falazni kellett, mert később azért, ahol már lefejtették a szemet, ott ment tovább a vágat, meg valami, mindegy, úgy kell elképzelni, mint egy alagút, azt kifalaszták. Rendesen falazatokat csináltak, és ezek a bányászok ehhez is értettek. Tehát rendkívül ügyesek voltak. Később aztán modernizálódott ez az egész, mert akkor már frontszerelő lakatosok voltak, frontszerelő villanyszerelők, meg egyéb rendkívül rendelkező szakemberek, és azoknak az irányításában folyt a bányászmunka, ami igazából tényleg nagyon kemény volt. Mondhatnék rá egy példát, amikor apám mondta, hogy többször volt ilyen a bányában, hogy alul és felül is esett az eső, és ez azt jelentette, hogy alul a talajvíz volt, felülről meg beázások voltak, tehát aztán dolgozhattak a szivattyúk rendesen, tehát azért el lehet képzelni, milyen körülmények között dolgoztak. Igen. 30-35 évet. Most Palotán már semmiféle bányászat nincs, ha jól dereng, ha jól tudom. Ez így igaz, Palotán már nincsen bányászat. 1876-ban kezdődött a bányász, és 1996-ban, tehát 120 évig volt Várpalotán bányászat. 1996-ban megszűnt, és szép fokozatosan lebontották az itteni
létesítményeket. Mitől kellett a legjobban tartani Nődalen egyébként? Elsősorban a sújtó léges robbanásoktól, tehát ezektől lehetett, vagy omlásoktól, tehát ahogy én meséltem, tehát azért ott volt olyan, hogy olyan közegbe érkeztek, ami nem egészen szilárd szén volt, hanem por alakú, az azért el lehet képzelni, az mint a víz elárasztottak a helyet, és akkor menekülés volt. Aztán erre azért gondoskodott el, hogy sikerüljön is ez a menekülés. Tehát ehhez volt nagyon fontos az, hogy olyan kollégákat választanak meg egymás között, vagy olyanokkal, nem értem, mondták frontos brigád vagy csapat, hogy azok egymástól maximálisan megbíznak. Nagyon fontos, amit most mondott Attila, mert itt beszélgettünk, hogy felelősségteljes, én nekem pont ez jutott eszembe, hogy bizonyára nem volt mindegy egy embernek, hogy kivel megy le, hogy abba maximálisan meg kellett a társaiba bízni, ha valami baj van, akkor mennyire számíthatok rá, milyen a helyzet felismerése, nekem mennyire tudunk egymásra támaszkodni. Ez a felelősség, ez tényleg ennyire jelen kell legyen? Nagyon, nagyon igaz, ez nagyon is jelen kell, többféle bányát volt. Tehát mondhatnánk azt is, hogy úgy hívták, hogy urasági bányát, vagy fronti, csapati bányát, akik oda frontra csapatra kerültek, ezek már nagyon nagy szaktudással, meg nagyon nagy rutinnal rendelkeztek. A fiatalokat fokozatosan építették be, mert először senki nem lehetett úgy, hogy oda megy egy bányásznak, elvégzem az iskolát, és akkor megyek és fejtem a teret, ez működött. Ők uraságiba kerülték, tolták a csillét, meg akasztották a csillét, kiszállításról, leszállításról gondoskodtak, szép fokozatosan megismerték a bányát, és hogyha igazából kiderült, hogy jó képességű és tud is dolgozni, fizikai ereje is megvan hozzá, meg az esze is, meg a ügyessége is, akkor bekerülhetett a csapatba, vagy a frontra, és ott bizonyíthatott. Ilyen bányát volt a többek között a bátyám is, aki csapatvezető, meg frontvezető volt. Amikor mondjuk vége volt egy műszaknak, akkor mennyi időt töltöttek együtt? Voltak-e összejövetelek, bálok, vagy valami ilyesmi, ahol a szabadidőt is sikerült, vagy volt-e arra igény, hogy együtt töltsék a szabadidőt is? Igen? A bányátok nagyon tudtak élni, tehát azért adtak a formának, tehát ők jöttek haza felé, én a későbbiekben is ismertem, nem véletlenül rendezünk mi például a Bányász Hagyományőrző Egyesület plécsárda napokat évente egyszer, mert ott a mi kolóniánkon is volt egy plécsárda, amit azért hívtak plécsárdának, mert lemezből volt, de kertelséges volt, ott a tangóharmonika szólt, és akkor ment a nagy zenélés, sörözés, minden. Onnét indultak a bányász kézilabda vagy fotball mérkőzésbe a bányászok, és aztán a meccs után vagy elkeseredve, vagy vidámmal úgy söröztek tovább a helységben. Nagyon nagy kulturális tevékenység volt, hiszen volt bányász túlvózenekar, bányász énekkar, a kultúrház is ragyogóan működött a jó szerencsét nézelődésre, a sport meg nagyon. Az a bányász kolóniának a szélén, ami már sajnos be van építve, rendes nagyméretű fotballpálya volt, ahol üzemi bajnokságokat rendeztek. Én is részt vettem ebben, ilyenben már később, és óriási nagy körbecseket játszottunk. Egyszer megkérdeztem az egyik bányavezetőt, mert a kolóniára jellemző volt, hogy a bányavezetők ott éltek velünk együtt a lakótelepen, a családjukkal együtt. És megkérdeztem az egyik bányavezetőt, hogy miért kellenek ezek a nagy sportmeccsek. Azt mondja, hát fiam, ide figyelj. Ezek a fiatalok, ezek a bányászok, akik lenn dolgoznak, ezeknek a tüdejük tele van szénporral, meg egyébben, amit azért itt hívnak, és a sport az egyik legjobb egészségmegőrző szer. Mozognak, futnak,
és akkor jól is érzik magukat, meg az egészségük is tovább kitart. Tehát jó hangulat, nagyon tudtak a bányászok élni, meg azért Várpalotára jellemző volt, ami most már nem annyira, hogy tele volt kocsmákkal, kerthenséges kocsmákkal, ami igazából most nem rossz oldaláról kell nézni, hanem összetartó oldaláról, Szenteki kocsma, Piróci kocsma, Osztasága, egy ilyen csárda, meg olyan csárda, ami nagyon összefogta őket. Tehát csak azt tudom mondani, hogy nagy volt az összetart. Arról nem beszélve, hogy ott mindenki szomszédol, tehát akkor még nem nagyon voltak kerítések. De kerítésük volt, akkor is. Bárkinek valami baja volt, ott nem folyt olyan építkezés, vagy garázsépítés, vagy bármi kamraépítés, hogy ott egy egész csapat menet volt. Ha valakinek a gyereket családi házat épített, akkor a fél baráti kör, én is meg. Mindegyiket mentünk, aztán betonoztunk néhány kőbánya is ér, úgyhogy azt hiszem, hogy ezt igazolni tudják nagyon sokszor, a családi házat, meg az egyéb létesítmények így mentek. És viszonylag jó élet is volt, mert minden családi háznál röpögtek a disznók, a sertések, meg voltak baromfik. Én úgy szoktam mondani mindig, hogy novemberben elkezdtek sírni a disznók, és februárig sírtak, mert addig disznóvágás volt. Minden hétvégén az egyik családnál egyik hétvégén, a másiknál a másik hétvégén, és erre nagy szükség volt, mert ott azért, bocs, de nem stenóttal mentek. Igen. Dolgozni a bányákat, hanem munkával, kolbásszal, szalonnával, és egyéb ilyen igazán tartalmas ételeket kellett ahhoz, hogy azt mondjuk, hogy ott. Hogy vittek oda étel, tehát csomagoltak, akkor kolbász, szalonnát, egyebeket, és akkor azt hogy ették meg? Feljöttek a felszínre, és akkor ott, vagy hogy kell ezt elképzelni? Ezt úgy kell elképzelni, hogy ahogy most is van, a sonka szalonnát levág egy jó nagy darabot, jó nagy kenyeret hozzá, hagymát, de ilyesmit, és szépen újságpapírba becsomagolva, tehát nem volt csomagoló papír meg egyéb, és akkor úgy vitték le magukkal a bányába. Tehát azért ezek a kaják azért is voltak ilyenek, mert a sonka, kolbász, szalonna, és ezek nem romlottak meg, hogyha lementek vele a bányába, és igazán tartalmas volt. És amikor éppen volt rá idejük, nem volt ott reggeli idő, ebédidő, meg délután, ilyen idő. Hanem amikor éppen megengedte a termelés, úgy akkor leültek egy olyan tüzőfára, vagy valamire, amikor találtak, és akkor jó szénporos kézzel. Igen, ilyen képeket lehet is látni szerintem, találni. És így étkeztek. Nem volt abban semmi különösen. Még a műhelyben is sokszor mi is így lettünk. És nekünk könnyebb volt. És mennyire volt egyébként a bányász közösség egy befogadó közösség? Tehát a nem bányászokat, mennyire voltak befogadóak ők? A bányászok rendkívül barátságosak voltak. A befogadás nehézségei csak kifejezetten arra vonatkoztak, hogy közéjük nem akárkit engedtek be. Tehát ahhoz idő kellett. Már dolgozni. Én már dolgozni. De egyébként óriási barátságok voltak a más cégek, meg egyéb fiataljai között. Tényleg sport, kultúra, minden egyéb. Együtt turkoltunk a bányásznak a pályán, 5-6 ezer ember ott, úgyhogy az nem mint bányászok, hanem a város lakói, odállatos hangulatú. Igen. Ekkora élet volt Várpalotán akkor? Nem is tudják ma már elképzelni. Tehát én mondok egy példát rá, tehát voltak ezek a szórakozó helyek, először csak kocsmákat említettem, de most akkor kulturáltabbakat mondok. Ez a 70-es években volt, amikor már én is fiatal voltam. Én 71-ben végeztem esztergályosként, és hát én zenész voltam, tehát nem kell úgy képzelni, mint a rockstardot, vagy valamit, de zenéltünk, zenekarunk volt, és a mai rendőrségi épület helyén akkor úgy hívták, hogy ifjúsági ház, vagy kívház. És az egy 300-400 főt befogadó hely volt, még pincér is volt, és színpadon is, mi a színpadon zenéltünk,
és ez volt a 14-től 18 éves korosztályig való fiataloknak a zene. Aztán volt két nagyon színvonalas étterem, a Gyémánt és a Palotaszálló étterem. A Gyémántban már a középkorosztály ment, és ott is élő zene volt, és szánc minden hétvégén. A Palotaszállóban ugyanez, az már egy kicsit magasabb színvonal volt, ott már nyakszendő színférek voltak meg egyéb, de ott is állandó zenekar, nagyon jó zene. Tehát minden, és akkor voltak az igazán, akiket különösebben, hogy most nem akarok bunkó lenni, vagy valami, de a sör érdekelte meg a kerthelyiség, azok megtalálták a Szentesinél, az egyik kocsmáknak a kerthelységben a maguknak való szórakozás. Ez mellett folyamatosan jártunk a művelődési ágba, akkor 2 forint volt egy mozi egy, és mentünk a jobbnál jobb filmeket nézni, az előtte meg kellett nézni a híradókat, ami nagyon nem érdekelt bennünket, de a filmokat. Attila, nagyon-nagyon köszönjük a beszélgetést. Lejár az időnk sajnos. Azt lehet látni, hogy ahogy ön is bent van, sok olyan csapat tart ma is össze, akik annak idején bányászok voltak. Igen, ezt még akartam mondani én is, hogy ezt a mai nem is tudom, hogy klub-szerű, vagy egyesület, vagy milyen formában van ez megőrizve? Én 2006-tól gyorsan mondom, akkor 2006-tól 2010-ig önkormányzati képviselő voltam, és ez a nagy bányász hagyományőrzés dolgozott bennem, és hál' Isten az akkori polgármester is, nek a szülei is Bengerbányából költöztek ide Várpalotára, és nagyon támogatta a bányász hagyományőrzést. Én akkor indítványoztam, hogy a Rákóczi telepen emlékművet, bányász emlékművet létesítsünk. 2009. december 4-én adtuk egy párt, és akkor összejöttek a régi bányászok, meg jó barátok, és szóltak nekem, hogy Attila, miért ne csinálhatnánk egy baráti kört. Azóta lett úgy Rákóczi teleti baráti kört. És aztán az iskola otthont adott neki, és akkor 2010. szeptembertől meg már hivatalosan bejegyzett bányász Rákóczi telepi baráti kör egyesület voltunk, amelyiknek a 2 fő profilja volt a bányász hagyományőrzés, az egyik, a másiknek a baráti összejövetelek kulturális rendezvény. Azt a mindenit. Ennek vagyok én az elnöke 15 éve. Ez igen, ehhez gratulálunk. Akkor még egy gyors kérdés. Járunk mi is, ahol mi lakunk, mindenféle ilyen összejövetelre. Sok bányász összejön, miről beszélget? Miről beszélgettek a bányát? Igen. Érdekes egy dolog, mert nem annyira a munkáról, hanem inkább az egymásnak az életéről, hogy hogyan alakult a tiéd. Most már ezek, akik itt vannak, idősebb bányászok összejönnek, ezek már egészségileg nem a toppon vannak, de azért még van, aki bottal, van, aki egész sétál, és a vidám humorokat beszélnek, és mondják, hogy itt fáj, meg ott fáj, ugye neked nem fáj meg. Tehát aztán jön a szórakozás, meg mert azért a klub délutánunk nagy előnyérleme, hogy a régi nagyokat, akik Várpalotán nagyok voltak, mint a népi tánc együttes vezetői, vagy a bányász fogós együttes vezetői, vagy a kórus vezetői, vagy ezeknek a tagjait mind meghívtuk, és akkor ott volt a nagy dinomdánom megbeszélgetés. Tehát jókedvű összejövetelek mindig. Hát a kedves Attila, mi kívánunk ehhez még jó egészséget, és sok-sok évig még tudjanak ebben a baráti körben együtt találkozgatni, és jól érezni magukat, és szeretettel emlékezni a bányász évekre. És nagyon szépen köszönjük, hogy velünk volt. Még egy mondatot, hogy te elmondhatod. Hogyne, köszönjük is. Jó szerencséttel elköszönök, hogy a napokban volt egy berhidai óvodás csoport a Szent-Borvála téren, kirándulásképpen, és meglátogattak bennünket, és én megtanítottam nekik, hogy köszönjetek, ha mentek tovább, hogy jó szerencsét. És akkor mentek a következő másik óvodába látogatni, és oda is már úgy mentek be, hogy jó szerencsét. Mai nap kaptam egy videófelvételt az óvodából üzenve,
a Facebook oldalamon meg lehet látni, hogy hangosan kiabálják a gyerekek kétszer is, hogy jó szerencsét. Én is azt mondom mindenkinek most, hogy jó szerencsét és szépességet kívánok. Attila, jó szerencsés, és nagyon szépen köszönjük. Én is köszönöm. Köszönjük. Viszontlátásra. Köszönöm. Minden jót. Viszlát. Viszlát. Na, hát ahogy mesél, itt volt előtte minden. Igen. Leforgott. És annyi mindenről lehetett volna még beszélgetni, annyi mindenről. De majd szerintem egyszer meglátogatjuk, meglepjük Attilát. És akkor egy jó pofa bor mellett majd elbeszélgetünk, vagy sör, amit szeretnénk. Egyébként jók ezek a podcastek, de valójában megtapasztaltuk nem egyszer, nem kétszer. Tehát amikor az ember asztal mellett ül, és ott beszélget, ott lehet. De igen, Attilának igen nagy tisztelettel köszönjük még egyszer így a éteren keresztül. Közben, bocsánat, de akik beköszöntek, mindenkit szeretettel köszöntünk, akik közben ti érkeztetek, és köszönjük szépen, hogy velünk vagytok. Olvasom közben a hozzászólásokat, sok bányászt ismertem, Bánya Dudaron volt, Zircen éltek, írja Ellácska, szia Ellácska, Földesi Erzsébet írja, apukám is vájár volt Dudaron. Miklós Kata írja, Bakony-Szent Lászlón bauxitbánya volt, emlékszem gyerekként mekkora élet volt ott, és az utcánkban minden bordó volt, ahogy a Tátra teherautók hordták a bauxitot. A lakótelepen régen bányászlakások voltak, minden tiszteletem a bányászoknak, kemény munka lehetett. Hát igen. És az érdekes, nekem még egyébként így visszavezetve, még ezt elmondom Attilára, hogy nehéz munka volt, kemény munka volt, és mégis olyan szeretettel mesélt róla. Igen. És olyan vidáman, ez csak gondolj bele, hogy mi akik voltunk mondjuk, bár nyilván nem összehasonlítható, de persze attól függ ki, hol volt mondjuk katona, de hogy mi pasik is olyan örömmel beszélünk a katonaságról, ott azért annyira nem volt. Na, annyira ott nem örültetek. Igen, annyira nem örültünk. De hogy mégis, hogy ugye mondta, hogy mindig jókedvűek voltak, úgyhogy ez így pluszban jó volt. Gondolj bele, hogy egy csomó ember be van egy üregben, ott van lenn, de aki nem is üregben van, de hogy ehhez a csapathoz tartozik, nap mint nap valami sokkal nagyobb veszélyben vannak, mint egy átlag munkás. Igen. És ez össze is hozza az embereket, meg kell a jókedv. Így van. Figyelj csak, igazán nem akarok ünneprontó lenni, de nem. Így 3-4-9 táján szerintem lassan hívjuk Anitáikat, Anitát és Bitman Tamás, nem sokára. Valamit. Előtte szeretnénk bejátszani valamit az ő tevékenységükről, mert nagyon-nagyon izgalmas, megtaláljátok őket, a Tavi Tündér és a Bányarém produkciót YouTube-on is, valamint Facebookon is, úgyhogy érdemes oda az oldalra kacsintani, mert de először az útirányt kövessétek be. Nem, nincs rivalizálás, de még egy kicsit rácsatolnék, hogy itt van ez a fiatal házaspár, aki elkezd mindenféle helyekre bejárni, bányákba, mit tudom én, hogy igen nagy kultusza volt annak idején ennek, hogy ma egy fiatal házaspár, meg őrült a társaival megy nézik. Igen, és hozzátesszük, senkit nem buzdítunk arra, ezt megmondtuk, hogy sokszor el fogjuk mondani, de nézzük meg, én azt a videót játszottam be, ami egyébként a YouTube csatornájukon kint van, mint nyitó oldalon, az első videó. Nézzünk bele! Valahol egy észak-dunántúli erdőben képzett barlangászok segítségével leereszkedtünk egy mély aknába, amely hatalmas, mesterséges üregrendszerbe vezetett. A bányajáratok hihetetlen épségben megmaradtak, néhol a sínek és villamos vontatás felső vezetéke is megtalálhatóak. Itt a környéken több bányában is barna szenet termeltek a múlt század közepéig, ezeket a bányákat kötötte össze ez a hosszú járatrendszer.
szerencsét! Jó szerencsét, így van. Őrültek, és most őket fogjuk hinni, arra vagyunk kíváncsiak, hogy egyrészt hogy jön egy házas párnál egy ilyen gondolat, hogy együtt csináljuk, és fedezzük fel ezeket a rejtélyes helyeket, de majd ők elmondják, mert igen. Tényleg... Hívjuk is, bizony elszaladt az idő. Úgyhogy... Megkeresem a telefonszámot. Igen, megvan. Nehogy a Tamást hívjam vissza. Igen. Na. Hello, szia! Sziasztok! Jó szerencsét! Üdvözöljük a hallgatókat! Sziasztok! Ti is kaptok természetesen egy igen nagy tapsot, hogy velünk vagytok, és elmondjátok. Úgyhogy tényleg. Hát, ugye első körben, amikor gondoltuk, hogy beszéljünk erről a témáról, tőletek jött az indítatás, illetve, hogy valami videóval találkoztunk, és akkor mi hívtunk. Bocsánat, de én követem őket. Tudom, hát, mindenhol is. Egyértelmű. Már régóta. Hogy, és akkor mi 2 nappal ezelőtt beszélgettünk, és én erre gondolni sem mertem, hogy ti ezt 3 éve csináljátok gyakorlatilag? Gyakorlatilag 2020 tavasza óta, a pandémia kezdete óta hirtelen lett rengeteg szabadidőm, mert hát olyan műfakba osztottak be, hirtelen lett rengeteg szabadidőm, emellett a hangosítást is ugye hanyagolni kellett, mert nem voltak rendezvények. Igen. Így van, tehát most már ez 4. éve lesz. Igen. Hogy gondolom, lefeküdtetek egy este, hát figyelj, kéne valamit csinálni, valami hobbit ki kéne találni, mi legyen az? Fia, annyi lik van a föld alatt. Nézzünk már körül 1-2-be. Tényleg, hogy lehet? Nem úgy indult, hogy a föld alatt, hanem úgy indult, hogy valamilyen videócsatorna legyen. És nagyon kedveltük ezeket a különböző urbexes csatornákat, akik bemennek különböző helyekre, és rengeteget néztem, és gondoltam, hogy milyen jó lenne valami hasonlót alkotni. Most, a bányászat az pedig úgy jött, hogy hát nagyon régre megyek vissza, 1976-ban ugye Zircen születtem, bányász családba. Igen. És de Zircelről ugye nekem emlékeim nincsenek, hanem arról vannak az első emlékeim, amikor Dudaron a bányászdelepen a készenléti házakban laktunk, és gyakorlatilag onnan az ablakból rá lehetett látni a bányára. És hallani lehetett a hangját. A hangját? Milyen hangja van a bányának? Igen. Olyan hangja van a bányának, hogy egy ventilátorral fújhatják bele a levegőt. Tehát folyamatos háttérzaj volt. Igen, folyamatos ventilátorra, igen. Azt a mindenit. Bocsánat, én csak... De és ez neked tetszett? Hát igen, igazából állítólag, én már akkor nem laktam ott Dudaron, állítólag azt tűnt fel, amikor elhallgatott. Ha. Közben én beraktam a képeteket hátra, mert még nem ez volt benn. Na, tehát, hogy innen jött az indítatás, elkezdett érdekelni. Mi volt az első utatok? Az első útunk, hát ugye úgy indult az egész, hogy egyáltalán találni fogunk-e valamit. De várjál, ez úgy néz ki, hogy fogtatok egy térképet, vagy még az sem, és elindultatok? Találunk valamit, vagy hát nem? Ugye nagyjából sejteni lehetett, hogy az országban hol vannak bányavidékek, hogy hol kell ezeket keresni. Ugye az első híreink mindenhonnan úgy olyanokat hallottunk, hogy ezt is bezárták, ezt is berobbantották, azt is befogták. Tehát egyáltalán reményünk se volt, hogy egyáltalán találunk valamit. És amit az előbb bejátszottál filmet, az ennek az ellenkezőjét bizonyítja, hogy hát igen, azért találtunk egy dolgokat. Igen. Tehát gyakorlatilag elindultunk, próbáltunk, kereskéltünk, és ahogy minél tovább jutottunk, egyre több információhoz is jutottunk, egyre többen jelentkeztek is. Igen, tehát rengetegen jöttek, hogy látták a videót, itt is van valami, és gyakorlatilag rengeteg segítséget kaptunk, hogy mit hol lehetne, komplet, akár térképpel, bejárási lehetőséggel, megszervezték nekünk, engedélyt kértek,
Tehát nem is gondoltuk volna, hogy egyáltalán ennyi embert is érdekel ebben az országban, és hogy tényleg ilyen sok minden van, és még rengeteg minden van, ahol szeretnénk eljutni. Elmesélném, tavaly például pont a bányásznapon jártam Vircen, amikor felhívott egy barlangász ismerősöm, hát onnantól kezdve ismerősöm, hogy menjünk el a bányába megnézni, amit ő talált, mert barlangot keresett és bányát talált. És abból lett az a film, amit az előbb bejátszottál. Maga a filmkészítés motivál benneteket, vagy van egyfajta érdeklődés, ami visz? Erős érdeklődés visz, tehát szeretnék minden egyes videónak van olyan része is, hogy ugye maga a szenzáció, hogy mit találtunk, meg minden videónak van olyan része, ahol elmondjuk a történetét, hogy mit találtunk róla, mit lehetünk föl különböző történetek. Ezt akkor minden egyes ilyen kirándulásnak hívjuk, vagy nem tudom, majd elmondod, minek hívjátok ti. Minden egyes ilyen kirándulás megelőz egyfajta kutatás, hogy hova mentek, mi lehet ott, igen. mire számítatok? Igen, olvasunk, utána nézzünk, helyi emberekkel beszélünk. Van olyan hely, ahova többször is visszamegyünk, tehát először megnézzük, mi van ott, visszajövünk, elgondoljuk, mit lehetne, tehát, vagy akár változik. Tehát olyan is van, hogy valahova például csak bizonyos részre engednek be, de mondjuk 2 hét múlva már szerzünk engedélyt másik részre, oda is beengednek. Ilyen például... Három helyes dolog is akár. Ilyen például Telki bánya. Most ott jelen pillanatban 2 bánya járható be, az alsó úgynevezett terésztáró, ami víztelenítő funkciót látott annak idején, ugye több 100 éve. Biztos meséltem már róla, az egyik bánya, hogy 800 éves. Tehát ezt is szerettem volna még így elmondani, hogy amikor bányászatra emlékezünk, akkor nem feltétlenül az utóbbi 60 évre gondolunk, hanem itt tényleg a honfoglalás koráig visszanyúlik a magyar bányászat, a honfoglalóink, amikor bejöttek, már ismertek bányaművelési módszereket. Képzeljétek el, utána olvassam én is, vagy mondom, ilyen nagyon-nagyon hanyag eleganciával, mert annyi minden feladat van, de 8000 éve volt már bányászat. 8000 éve, nem itt Magyarországon, hanem úgy találtak erre vonatkozólag leleteket. Nagyon érdekes. Balatonalmádi mellett van egy bánya, egy ilyen festékkőbánya, nem tudom pontosan most, hogy hívják, azt is körülbelül 4000 éve már művelték. Azt a mindenit. Engem az érdekelne, Anita, így nőként, hölgyként, neked így az érdeklődésed így nem tudom, Tamás által jött? Vagy csak így becsatlakoztál? Két részről jött igazából. Egyrészt tényleg ő motivált, mert először, tehát tőle pattant ki ez az ötlet, úgyhogy én meg úgy voltam vele, hogy igazából nem vagyok semmi jónak az elrontója, úgyhogy nézzük meg, próbáljuk ki. Én szeretek minden újdonságot kipróbálni, szeretek mindenhova eljárni. Egyrészt, másrészt meg igazából én is Várpalotán nőttem fel, Emireinhoff Attilához hasonlóan, ha bár bányász nem volt a családomban, viszont a szomszédaim között rengeteg. Legjobb barátnőmnek az apukája is bányász volt, rengeteget voltam náluk, úgyhogy elég jó rálátásom volt így a bányász életre. Úgyhogy ez is úgy bennem volt, és nem tudom, számomra ez így érdekes. Tehát mindig látunk valami újat, valami újdonságot. De ez nem veszélyes? Van olyan helyzet, Anita, amikor azt mondják a fiúk, hogy jó, Anita, akkor te most maradj ott hátra? Várjál, vagy a fiúk mondják, hogy Anita. Igen, van? Van ilyen helyzet, de ez a helyzet általában az szokott lenni, hogyha valakinek kell, aki kívül marad, hogyha bármi probléma történik, mert hiába vagyunk felkészültek, hiába jön velünk akár egy képzett barlangász, bármi történhet, olyan dolog, amire nem számítanak, tehát valakinek mindig kell lennie ilyen helyzetekben, aki tudja, hogy hova forduljon, telefonál, riadt, megbeszélünk időt, mennyi idő az, amit bent lehet tölteni,
plusz-minusz fél óra, és akkor, ha nem, akkor riasztás. Ezt szigorúan betartjátok? Igen. Igen, ez így van. Amikor mielőtt leereszkedtünk oda, mert ott az egy 15 méteres leereszkedést vezette be azt a bányajárást, amit az előbb is bemutattatok. Az szép. 15 métert ereszkedtünk kötélen, meg ilyen, hát a filmben is látszik, hogy kötéllétrán. És mielőtt elindultunk lefelé, a főbarlangász az összes létező telefonszámot fölírta, hogy kihez kell fordulni. Tényleg én is csak lestem, hogy ennyi hatóság van, akit ilyenkor lehet. Mm. Figyeljetek, ugye elmondtuk az elején, és most is mondjuk el, hogy random senki ne induljon el, másszon be egy lyukba, mert ugyanott volt egy baleset nem sokkal előttünk, mert láttak egy kábelt, ami levezet, és akkor hát a nagyon okos gyerekek, ilyen 13-14 évesek, azon a kábelen leereszkedtek, és nem tudtak felmenni. Úgyhogy nem véletlenül, tehát az ilyen veszélyes helyeknek nem is mondjuk be a filmekben, hogy helyes, így van, tehát, igen. Véletlenül se menjen oda senki. Tehát felelőtlenül, felkészületlenül, csak poénból nem éri meg. Nagy divat lett az urbex-eknek, a veszélyes helyeknek a járás, és tényleg nem javaslom senkinek, aki ebben nem felkészült. Figyeljetek, de azt úgy, talán mondhatjuk, hogy ti sem ebbe az irányba indítottátok az életeteket. Tehát, hogy elkezdtétek valamikor, erre kell valami tréning, kell valami, mert azt gondolom, hogy főleg, hogyha barlangásszal mentek egy-két helyre, akkor nyilván rengeteg előkészület kell. Igen, felszerelte előttünk az aknát. Az azt jelenti, hogy beszerelte ugye a köteleket, a drótkötelet, mindent, és utána, miután ő elindult, akkor indulhattunk el mi is. Igen, tehát előtte volt egy felkészülés, hogyan, mit kell használni, mit kell csinálni, vészhelyzetben, tehát mindenre. Igen, tehát mindenre fel volt. Olyanra is fel volt készülve az illető, ha valaki bepánikol, és akkor tegyük fel, ott marad a félúton, és nem mert se fölfelé elindulni. Ilyenek is fordulnak, velünk szerencsére nem fordult még. Hányan vagytok egyébként ebben a csapatban? Hát nagyon változó. Arra az útra, amit mutattál az előbb, arra 6-an indultunk el. Hát, és hányan jöttetek haza? Rossz vicc volt, bocsánat. Hát az, igen. Elnézést. Igen, tehát változik ez helyszíntől is. Tehát ki hol lakik, melyik környékre megyünk, ha valaki ott van közelebb, akkor oda jön, van, aki csak kifejezetten azokra a térségekre megy. Van olyan, aki például külföldön él, tehát ő amikor haza tud jönni, akkor csatlakozik. Tehát így szerte az országban minden helységnek megvan, hogy ki az a kis csapat, aki ott jön velünk. Igen, mostanában Borsod a kedvencünk, ott is van egy-két összekötő emberünk. Tehát ez úgy néz ki szemeltek egy bányát, vagy egy olyan helyet, ahova ti szívesen elmentétek, felveszitek ott a helyi, nyilván esetleg hatóságokkal is, vagy önkormányzattal, és egy helyi olyan hasonló csapattal, mint ti vagytok a kapcsolatot. Olyan is van, hogy csapattal, igen. És akkor menjünk. Volt már olyan, hogy valami kellemes vagy kellemetlen meglepetés volt? Hát kellemetlen meglepetés az, amikor nem engednek be. Igen. A legkellemetlenebb az, amikor le van beszélve valami, meg van szervezve, és mikor oda megyünk, akkor mondják, hogy mégsem. Igen, ilyen is előfordult. Ilyenkor mivel indokolják? Hirtelen tegyük fel, mit tudom én, két tulajdonosa van annak az adott bánya helyszínnek, és akkor összevett meg rajta. És akkor az egyikkel megbeszéljük, és közben a másik meg közbeszól. Ilyen is volt. De ilyenkorra ti már fel vagytok hype-olva? Tehát mire már... Adrenalin az ott van, gondolom. Igen, gondolom. Én erre gondoltam. Igen, ez szerintem máshogy nem is lehet. Tehát ez a körülbelül olyan, hogy elindulunk, és akkor jó, most csak erre van időnk, de amikor megyünk, akkor már ezt is, akkor már ezt is, akkor már ezt is, és amikor a végén már szinte mindenki alig bír moccanni, na jó, akkor már abba hagyjuk. Igen, tehát is sötétben indulunk el hajnalba, és akkor sötétben érkezünk vissza a szálláshelyre. Durva. Ilyen szokott lenni. Azt megemlíthetjük, hogy nektek van egy
szinte nagykorú gyermeketek, ő mit szól ehhez az egészhez? Megkérdezted, megemlített, hogy elmondtad. Ugyan nem szokott a túráinkhoz csatlakozni, de például a legutóbbi Eindrenhoff Attilával készült riportfilmünkben, mint operatőr. Igen, tehát ő inkább szeret így a háttérben maradni, tehát ha kell, akkor besegít, de ő annyira nem vonta. Van féltés? A részéről van féltés? Még nem hallottuk tőle. Aha. Vagy azt mondja, hogy vagányak, szülők, menjetek, lehet, csináljátok. Hogy inkább ez van, igen. Igen, még mielőtt lejárna az időnk, menet közben jegyzeteltem, miközben az Attila mesélte ezeket a dolgokat, hogy jegyzeteltem magamnak, hogy így kiegészítsem a dolgokat, hogy mégis milyen veszélyes munka volt. Tehát ennek aktualitása van, mert most az utóbbi néhány órában igen veszélyes vihar volt. Tehát hátul a garázsba össze kellett, hogy pakoljam a dolgokat, mert különben vitte volna a szél. Na most ugye 70-es években egy ilyen komoly vihar több órás áramszünetet volt képes okozni. Ami Bányában nem jó a szellőzés miatt, gondolom. Ami nagyon pontosan, és ebből volt a Márkushegyi tömegszerencsétlenség, ami azt hiszem olyan 31-33 ember maradt ott, ugyanis megszűnt ugye levegőztetés, plusz még egy vállalat keletkezett lent, ami begyújtotta a sújtólégetésé robbanást, és utána egy szénporrobbanást idézett elő, és nagyon sokan Szénporrobbanás. Szénporrobbanás, igen, tehát ugye a sújtólég az a metán, ami abban úgy keletkezik, hogyha megbolygatjuk a metán tartalmazó szenet, akkor gyakorlatilag így kiválik belőle, és hogyha ez a sújtólég felhalmozódik, egy szikra begyújtja, akkor az robban egyet, aztán felkeveri a levőlepedett szénport, és az még egyet robban. Azt a mindenit. De ezzel ellen hogy lehetett védekezni, vagy hogy... Ez ellen úgy lehetett védekezni, hogy egyrészt robbanásbiztos berendezéseket használtak, tehát még minden lámpát is, hogyha megnézel a Bányában, több filmünkben is előfordulnak, hogy nagyon brutál vastag üveggel, meg ilyen tömszelencékkel van lezárva, hogy semmiképp ne okozzon gyújtószikrát. Minden berendezést úgy alakítottak ki, hogy gyakorlatilag ne okozhasson robbanást. Plusz még ugye az embereket is felkészítették rá, tehát senki nem mehetett le úgy, hogy ez a szénmonoxid ellenvédő úgynevezett bök nélkül. Mindenkinél ott volt a szintén robbanásbiztos helyi világítás, tehát a bányászlámpa, stb. De figyelj, a régi bányászlámpán egy kis láng is volt, az... Igen, olyat is használunk egyébként, azzal mérjük egyrészt a veszélyes gázok jelenlétét, másrészt az oxigénnek a ott létét vagy nem létét, igen. Tehát, hogyha elalszik, akkor nyilván nincs oxigén. Hogyha megnyúlik a láng, akkor megjelent a metán a levegőben. Aha. De most a legutóbbi túránkot, a legutóbbi borsodi túránkon már komoly kézmérőkészleteket is használtunk, tehát műszereket. Aha. Hát nagyon sok dolog. És tényleg, tehát egy olyan helyre mentünk be, ahol nem húzott át a levegő, tényleg neki átvinnyogni a gép. Mi az egésznek a csúcsa? Hova lehet itt eljutni? Vagy... Mindennek a csúcsa az maga a függőleges akna, ugyanis minden bányabezárást azzal kezdtek el, hogy a függőleges aknákat letömedégelték. Hogy mégis mi találunk ilyet, az maga a csúcsa tehát az a maximum, amit elérhetünk, hogy találunk függőleges aknát, és esetleg be is megyünk. Wow. Van ilyen biztos, úgy gondolod? Vagy van ilyen? Van, igen, van. Hát találtunk már, nem egyet. Többek között Telkibányán is több száz éves függőleges aknát találtunk. Több száz éves? Igen. Aha. Tehát rendesen a táró szintől kiment a külszínig 80 méter mélységbe. Azt hallom, hogy beszélgetünk, hogy ez biztos, hogy nem 4 éve kezdődött nálatok. Mert egész egyszerűen olyan szakszerűen mondod, hogy ez
De lehet, hogy a szülők által jött valamiféle... Szülők által is, meg ugye a bányászat iránti érdeklődés az mindig fennmaradt nálam, tehát én dolgoztam bányában is egy évet, és akkor is nagyon szerettem ott mindenfelé lézengedni, tehát mindenfelé elmászkálni, amikor éppen munkaszünet, amikor éppen szünet volt a munkában, nem ment a termelés, akkor elmászkáltam olyan helyekre, ahova nem is szabadott volna, tehát például lógott egy fordított kereszt a főtérről, akkor az azt jelenti, hogy nem szabad bemenni. Én azt nem tudtam, és bementem. Tehát ilyenek voltak, és folyamatosabb volt azóta is az érdeklődés, tehát amikor meghallottam egy ilyen hírt, hogy valahol az országban megint bezártak egy bányát, körülbelül olyan volt, mint egy kést forgatnának bennem. Akkor igaz lehet ez, amiről előbb beszélgettünk, hogy ez olyan, mint megfertőzött a bányászat, vagy nem tudom, vagy ez a lét. Igen, ezt mondtam, hogy már 2 éves koromban, amikor meghallottam a bányagépeknek az aját, már akkor megfertőzött. Igen, csak hogy mondjak egy példát erre, míg mondjuk én a reggeli kávémhoz előveszek mondjuk egy krimit, amit olvasok, addig ő elővesz egy bányász szakkönyvet. Itt sorakoznak a polcon a bányász szakkönyvek, úgyhogy ha ő olvas valamit, akkor az csak az. És mennyire lehet ezt, ugye mindkettőtöknek van főállása, mennyire lehet ezt főállás mellett csinálni? Nehezen. Tehát amúgy is nehéz összeszedni hozzá az embereket, meg a szállás helyet, meg stb. Tehát így összeegyeztetni, hogy mindenkinek éppen legyen szabadsága, nehéz. Azt mondhatjuk, hogy nektek ez egyfajta hobbi, tehát, hogy... Így van. Igen. Nincs mögöttetek politika vagy pártakarat, hanem csak szív, dobogat. Teljesen mentesek vagyunk. És visz előre benneteket. Igen. Itt közben írják egyébként a hallgatók, hogy írja a hegedűs Indián László, ami indiánunk, hogy őket én is követem, tök jók a videóik. Köszönjük Indián. Úgyhogy nagyon-nagyon gratulálunk nektek, tényleg, mert mondom, én azért tudom ezt így mondani, mert én már nem is tudom mióta, hát elég régóta követlek benneteket, és minden felületen, vagy ahol járok, ott tuti, hogy felbukkan a videótok, és mindig várom már, hogy milyen újdonságokkal jöttök, és látom, hogy sok követőben. Volt már egyébként, hogy követőtökből lett aztán találkozás, és együtt felfedezés? Igen, volt ilyen, aki ugye már meséltük, hogy a YouTube-on keresztül talált meg minket, és szólt, hogy hát ez is van, meg az is van, és jönne is velünk. Wow, az milyen? Nagyon sok ilyen ismerettségünk van, és ugyanúgy jönnek ők is már velünk. De jó. Igen, az embereket mindig érdekli ez a titok, és a föld alatt csak titok lehet, ott nincs más. Biztos, hogy van ennek egy ilyen oldala is. Nyilván az, hogy bányászat, az tényleg egy elég zárt közösség, és tudom, de ezt beszéltük, meg mondtuk is, hogy az én fiatalkoromban nagyon-nagyon, tehát elég nagy becsbe volt tartva maga a bányász kultúra. És talán pont azért, mert tudtuk, hogy nehéz munka. Én bevallom férfi, én nem mentem volna bányásznak, mert azt gondolom, hogy nehéz munka, meg ott lenne a föld alatt, meg mit tudom, én nem tudom, szóval Ezt akartam mondani, hogy a 70-es években, meg a 60-as években is nagyon sok ember azt mondta, hogy akkor megyek le a bányába, ha ablak lesz rajta. Igen. De ugye voltak az úgynevezett bányász dinasztiák, ahol ugye a férfiak nem engedhették ezt meg maguknak. Többek között én is így kerültem le a Bakony-Szent Lászlói Fenyőfő 1-es, aztán Fenyőfő 2-es üzemekbe. De várj, nem engedhették meg maguknak? Ezt hogy értsük? Hát ugye azt tudni is kell, hogy ugye a 90-es években nagyon választék, nem is volt munkahelyekből. Tehát az volt a legjobb megoldás is, meg fizetésben is a legjobb volt. Ha most megkérdezném tőled, vagy tőletek, de inkább a férfi embert kérdezem meg ilyen téren, hogy ha most nem lenne más, lemennél dolgozni? Igen.
Igen? Én lemennék, sőt, hogyha ott laknék Heves megyében, ahol jelenleg is van egy függőleges akna, és működtetik a bányát, én dolgoznék. Azt a mindenit. És a tavitündér? Én max támogatnám. Támogatnád? Igen. És igen, nagy szeretettel várnád haza, igaz? Igen, sütném a rántott kruplit. Annyit még szeretnék kérdezni, hogy így a nevetek, ugye a tavitündér és a bányarém. A bányarém nekem úgy rémlik, hogy valami bányászdalhoz kapcsolódik, vagy valami színpadi mű volt, vagy valami... Vagy nem. A bányarém az észak-magyarországi bányáknak az egyik legendája. Tehát Észak-Magyarországon voltak olyan bányák, ahol ugye ki gyerekeket a bányarémmel ide ijesztegették, stb. Aha, igen. Jelen pillanatban is van egy olyan Salgótarjánban évente megrendezésre kerül a Bányarém Fesztivál. Azt a mindenit. Ezt nem tudtam. Bányarém Fesztivál. Érdekes, mert én ezekből a dolgokból én kimaradtam mindmáig, vagy hát az elmúlt évekig, mert én mezőföldi leány vagyok, tehát én nekem ott Agárdon, a Velencei tó mellett nem sok tudomásom volt a bányáról, az iskolába tanultam a bányászat. Hogy kerül a szén a kályha mellé, ugye? Jó, hát mindig szénnel is fűtöttünk meg. Ez a híres mondás, hogy azóta is szoktuk egymást ugratni a tesóimmal esetleg, hogy jó reggelt, meghozták a szenet, be kell rakni, tehát ez mindig megvan ez a mondás még, de hát igazából ugye mi ehhez nem voltunk, tehát ez nem az a vidék volt, ami a bányászatra jellemző. Azon gondolkoztam egyébként, hogy azt ugye látjuk, hogy most már nem tudom, Magyarországon van-e valami aktív bánya. Igen, ezt akartam mondani, hogy nagyon kevesen tudják, de szenet is bányásznak Észak-Magyarországon. Igen? Egy bányában. Igen. Aha. Ezt úgy tudom, de javíts ki, ha nem így van, hogy környezetvédelmi okokból igen, ez egyik nagy szívfájdalmam, hogy hát gyakorlatilag úgynevezett környezetvédelmi okokból, de igazából az uniós csatlakozás kényszerítette ránk ezeket, de politikában nem szeretnék most belemenni. Persze, nem is. Mi sem akarunk. Igen. Aha. Jó, még volt itt egy nézői kérdés, hogy az alsóperei bányászatról tudtok-e valamit? Vagy ejtünk igen, filmünk is van róla. Az egy bauxitbánya volt, igen. A háborús konjunktúrában építették, és egy komoly kisvasutat építettek ki Eplényig, Eplény állomás mellett volt a rakodó. Nem sokáig működött, mert nagyon rossz víztöltőni viszonyok között próbálták működtetni, gyakorlatilag elúszott az egész, és pár év után betárták. Aha. Jó, tehát üzenjük akkor... a kedves kérdezőnek. Igen, így van, hogy akkor alsóperén ez volt. Igen. Tehát van egy olyan filmünk, hogy Bányászfaluból síparadicsom. Abban dolgozzuk fel. Aha. Egy pillanatra átteszem monitorképet, hogyha valaki ezt nézi, akkor ő rájuk ki van, de hogyha beírja a YouTube-on, hogy tavitündér és a bányarém, akkor nyilván meg fogja találni, nézzétek, meg fog téteket keressétek. Találni. Mi pedig nektek hálásan köszönjük, és nagyon-nagyon örülünk, és megtisztelő, hogy elfogadtátok a meghívásunkat. Köszönjük szépen nektek. No, mi is köszönjük. A meghívást. És hadd köszönjünk el mi is úgy, hogy jó szerencsét. Jó szerencsét nektek is. Jó szerencsét. Legyetek rosszak, és kaptok ti is most búcsúzásra egy nagy tapsot. Köszönjük. Sziasztok! Sziasztok, szép estét! Szép estét! Na, hát kérem szépen. Okosabbak lettünk? Igen. Bölcsebbek lettünk, csudi jó volt, igen. Nagyon-nagyon köszönjük, hogy velünk voltatok, és igen, kitartóan a nézői aktivitást nézem, közben mindegyik monitorra próbálok figyelni. Nem tudom, hogyha esetleg valakinek volna valami hozzászólása.
Most írt oda Attila az első. Igen, Attila első vendégünk írt ide, hogy én nem régóta ismerem a Tavi Tündért és a Bányarémet, és most már rendszeresen követem a műsoraikat, emelem kalapom előttük, persze féltem is őket, vigyázzatok magatokra, igazi bányászvét van bennetek. Igen. Nosztalgiáztunk egyet, írja Erzsébet Földesi. De jó. Nincs is, szerintem tök jó dolog nosztalgiázni egyébként. Igen, igen. Tényleg. És hát itt van egy ilyen hozzászólás a Steigler Ferenctől, hogy jó szerencsét minden volt kollégának, mert hogy... Ő bányász Mert volt. hogy bányász voltál. Azt a mindenit, na? Hát ezt se tudtuk. Na látjátok, gyerekek, olyan sok minden kiderül egy ilyen műsor kapcsán is, na majd ezt személyesen mert a Bakonyi hegyek rejtik ezeket a bányákat, rengeteg Igen. van belőle, hol ezt, hol azt, hol amaszt bányásznak itt és ott, és ennél fogva nyilván sok a bányász ember is. Így van. Átfutom még a hozzászólásokat. Olvastam, közben véletlenül ne. nézegest, olvastam, képzeljétek csak, hogy a piramis építésnél a kőtermelőket bányászoknak is lehet nevezni, mert hogy az is egyfajta bányászat volt, és akkor így hozták párhuzamba, hogy már ott is volt aktív bányászat. Igen. Bár én inkább kőfejtőnek hívnám, bár hogyha ugye azt se tudjuk, hogy épül, de ebben már nem menjünk bele. Igen. Jó. Hát akkor nyugodalmas jó éjszakát kívánunk, nagyon-nagyon békés estét mindenkinek, viharoktól mentes éjszakát, aki pedig fél, az reméljük, hogy van kihez bújni, az bújjon a másikhoz. De villámgyorsan. És akkor szombaton, hogyha Csesznek felé jártok, akkor gyertek. Így van, Nómotor, mindenképpen várunk benneteket. Mi ott leszünk egész nap a faluházban, a mi kis kiállításunk, egy kis szeretett vendéglátás lesz úgy napközben, úgyhogy nagyon nagy... Megszomjaztok, gyertek be a faluházba. Limonádéra. De tényleg. Igen, nagyon nagy szeretettel várunk benneteket. Köszönjük szépen még egyszer, hogy itt voltatok, közben kaptunk egy linket ide, gyorsan azt a amelyet Indián linkelt. Megnézem, itt külön. Csesznek No Motor, mi ez? Nem Csesznek? Ki ő? Várjál? Ja, Tündér és a Bányarém produkció Cseszneken is voltak, azt a mindenit. A kőmosó szurdoknál is járkáltak ők. A Tavi Tündér... Anita, igen. Szegény vitte az állványt. Sziasztok! Itt a Tavi Tündér és a Bányarém produkció. Sziasztok! Az eddigiektől eltérően most nem egy bányász témával jöttünk. Na de vajon hol is vagyunk most pontosan? Kőmosópatak. És mit keresünk itt pontosan? Hát elég keveset, ami azt illeti, de szerintem 2 barlangot. Az egyik arra van, majd megmutatom, igen. Másik pedig arra. Tulajdonképpen nem árulok el nagy titkol, hogy már mind a 2-ben voltam. Na de vajon mi is ez a barlang, és hogyan keletkezik? Hát a medve ássa, nem egyértelmű. Széndioxidot feloldott víz leszivárog a mélyedésekbe, és ott gyakorlatilag kioldja ezeket az üregeket. És hány barlangról tudunk itt a közelben? Hát konkrétan 3-ról, de abból 2-be lehet bemenni. Ott van, ebben mi is voltunk. Így van, hát rendszeresen ide járunk ki rendszeresen a kutyánkat sétáltatni, illetve eddig elmegyünk itt, megpihenünk egy kicsit, és... Igen. Jó, hát szerintem akkor mindenkinek a figyelmébe ajánljuk, akit érdekel, az nézze végig, Indián barátunk ide linkelte a filmet, és hát itt már köszönnek el tőlünk így, hogy jó szerencsét. Akkor szerintem... Jó szerencsét? Igen. Kobakot felvegyem hozzá? Vegye fel a kobakot, édes jó Lajosom, a bőrből készült kobakot, és így köszönünk el, hogy köszönjük, hogy velünk voltatok, jó szerencsét! Jó szerencsét, jó éjszakát, sziasztok! Sziasztok!